Sziasztok! Itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben is az első ilyen videóban a csatornán, mi együtt fogunk játszani Cornél Cory Gomezzel, mert tudjátok, itt van ez a GK Bros Games csatorna, azért GK, mert Geron Beron, aki én vagyok, és azért K, mint Cornél Cory Gomez, nem tudom, hogy ismeritek-e, ő nekem az unokatásom, ő is egy videós, és itt majd láthatok közös videókat vele, ilyen Roblox videók, igen, várj, megnézem, hogy itt van-e. Szóval, ja. És most meg fogjuk keresni Cornélt, hogy tudjunk együtt játszani. Nem tudom, mi lesz, mert remélem azért megtaláljuk, mert hát jó, mi lenne jobb annál, hogy megtalálnánk Coryt, mert ez egy közös videó vele. Iratkozzatok és lájkoljatok hasonló tartalmakért, hogy tudjunk együtt játszani Coryval, mert ez az első közös videónk, hogy végre együtt játszunk a Coryval. Amúgy nem tudom, hogy itt vagytok-e most. Nem tudom, hogy itt van-e, de várjatok már csak. Megvan, itt van Cornél Cory Gomez, és most együtt fogunk játszani, gyere Cornél. Igen, itt van velünk, ez az első közös videó, és ha szeretnétek hasonló közös videókat, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel, most nem tudom, megírtam neki, hogy videózzunk, nem tudom mit írt, de nem baj. Videó, ő is, aha, ő is. Várjátok, írok, hogy én is írok, hogy én is. Gyere! Gyere, Cornél, játszunk. Na, mit játszunk, Cornél, mondjad. Várjátok. Ó, hova tűntél? Drága Cornélum. Hol tűntél, drága Cornél? Szia! Hát szia! De kezdődjön már a játék.